Megvan? Persze. Mehet. Mit csinál? 3, 2, 1. Ne hozzá szégyent, nyomjad. Balázs, gyerünk. Nem edd fel a könyököt. Aztán is elvett a gecibe. Nem edd fel a könyököt. Nem edd fel. Jó, nem emelem föl. Sose. Nem edd fel. Lenyomott. Nem emeltem föl. De Nem könyököt emelt fel. nem edd fel. Nem emelt fel. Ez az. Nem edd fel a könyököt. De rakd bejebb a De kezed. te csuklózol. Akkor szökőjük el. Kössük Így össze fogod. akkor. Na úgy. Várjál, így nem jó. De jó az. Úgy ültél. Már vágy. De te csuklóz, egyenes legyen a csukló, így. De várjál, menjünk Egyenesnek már kellene be. csukló. Gyere, hadd tépjen bele az asztalt. Egyenesnek kellene csukló. Gyere, Ennyi, bassz lenyomod. be. Az ilyen, ez jó. Én gyors vagyok, ne az baj. Hát én Adjál neki. Balázs! Eltaver. De várjál, azért már ne. Egy állat, hagyja el úgy. Komoly. Na. Jó karja hallgat. Hát Nem, egy állat. Itt a kezem. De ne húzd már le a karodháról, tesó. Nem. Egyenes, na majd én beállítom, majd én. Hát aztán kurva mindegy, hogy kivel játszunk. Más is játszunk. Rosszul fogod a kezét amúgy. Kinek? Neki. Fogd meg. Foghatom így várjál.